Történelmi apróságok. Akik lemondtak a trónról. Régi mondás, hogy mindent könnyebb megszerezni, mint megtartani, és ez a királyi vagy császári trónra is igaz. Persze a lemondások hátterében nagyon sokféle ok lehet. Nézzünk néhányat. Első Péter. Napóleon elől menekültek a brazil gyarmatokra, majd amikor az apja, a portugál király visszatért Európába, ő Dél-Amerikában maradt. Kikiáltotta Brazília függetlenségét, majd az ország első császára lett. Apja halála után egy ideig portugál király is volt, arról azonban lemondott az elsőszülött lánya javára. Később, amikor a lányát elűzték a trónról, elindult neki segíteni Európába, miközben a császári címről lemondott a fia javára, aki az ország utolsó császára lett. Péter végül visszaültette a lányát a portugál trónra, majd hamarosan meghalt. Harmadik Napóleon. A sasfiúk halála és hosszú évek küzdelmei után érezte feladatának, hogy Franciaország császára legyen. Hosszú évekig küzdött, míg köztársasági elnök nem lett, majd egy évvel később már francia császárrá vált. Uralkodóként feleségül vette Eugénia de Montijót, aki Sissi mellett a kor szépségideája volt, és aki hamarosan megszülte számára a trónörököst. Franciaország nagyhatalom lett, de majdnem 20 évnyi uralkodás után kitört a francia-porosz háború, amely a porosz fél teljes győzelmét hozta. A császár kénytelen volt lemondani. A lemondása után Angliában keresett menedéket, ahol Viktória királynő vendégeként élt, ami 2 évvel később meg nem halt. A felesége majdnem fél évszázaddal élte túl. Harmadik Frigyes Ágost. Az utolsó szász király volt, aki egyrészt második Mária portugál királynő unokája, másrészt első Miksa bajor király unokája volt, hogy arról ne is beszéljünk, amely szerint az utolsó magyar király nagybátyja volt. Még koronahercegként volt részese egy botránynak, amely a felesége erkölcseit érintette, így aztán elváltak, és emiatt meg is romlottak a kapcsolatai az osztrák udvarral. Az első világháború elvesztése és a német forradalom hatására úgy döntött, hogy bár az alattvalói tisztelték, lemond a trónjáról, és ezzel a Wettin-dinasztia 829 éven keresztül tartó uralkodásának vége lett. A lemondása után önkéntes számüzetésbe vonult, és gazdag, vidéki nemesként élte az életét. Második Vilmos. Viktória királynő unokájaként kiterjedt rokonsággal rendelkezett, és 29 évesen követte az apját a császári trónon. Hamar lemondatta a vaskancellárt, de nem sikerült helyette jó döntéseket hoznia. Komoly szerepe volt az első világháború alakulásában, és a béketárgyalások egyik fő feltétele az ő lemondása volt. A háborús vereség és a német forradalom hatására végül valóban lemondani kényszerült, és Hollandiában kért menedékjogot. Amikor Hitler hatalomra jutott, abban reménykedett, hogy újra trónra kerülhet, de csalódnia kellett, mert a Führer csak kihasználta a népszerűségét. Vilmos szerint mindig és mindent jól csinált, de végül számüzetésben halt meg 1941-ben a második felesége oldalán. Lajos Fülöp. Szülei a Bourbon-házhoz tartoztak, bár különböző ágakhoz, így valóban a királyi család tagjaként született. Apja és ő is csatlakozott a forradalomhoz, ennek ellenére apját kivégezték, ő pedig külföldre menekült. Ott nézte végig Napóleon felemelkedését, majd bukását, aztán hazatért. Később végignézte 2 Bourbon király uralkodását, és miközben egyre népszerűbb lett, az 1830-as forradalom után ő került a trónra. Az eleinte szerény polgárkirály egyre inkább haladt a királyi pompa felé, így a népszerűsége csökkent, és több merényletet is megkíséreltek ellene. Békére törekedett Angliával, amely később nagyon jól jött neki.
Az 1848-as forradalom hatására lemondott a trónról, és unokájára hagyta a koronát, miközben ő Viktória királynő védelmét élvezhette. Menekülése után soha nem tért vissza, és a testét csak a császárság bukása után szállították Franciaországba. Első Lajos. Napóleon öccse kényszerűségből vette feleségül sógornője lányát, de a házasság nem volt boldog. A császár 1806-ban Hollandia királyává tette, majd a szemére vetette, hogy túl engedékeny az alattvalóival szemben. Mivel a helyzet nem változott, sőt a király titokban Angliával is kereskedett, a császár megszálló csapatokat küldött Hollandiába. Lajos lemondott a fia javára, vagy Csehországba menekült, miközben végignézte Hollandia megszűnését. Később több országban is élt, és főként írással foglalkozott, majd a felesége halála után 59 évesen feleségül vett egy 16 éves márkinőt. Ha újabb videókat szeretnél, kérem iratkozz föl!